Péter, holnap lát napvilágot az első mesekönyved, Brumi arc és a kicsi címmel. Mi adta az ötletet neked, hogy újságíró létedre mesekönyvet írjál? Tudni kell rólam, hogy én ugye közgazdászként végeztem, közgazdászként is tevékenykedek egyrészt, másrészt szerkesztőként, de emellett egy fiatal írókat tömörítő irodalmi szervezetnek is az elnöke voltam korábban, ami a Szlovákiai Magyar Írók Társasága mellett működött. Tehát az irodalom felé azért volt erőteljes kapcsolatom. Igazából én már évek óta gondolkodtam azon, hogy a verseimet esetleg megjelentettem, de végül is szakértői tanácsra úgy gondoltam, és úgy döntöttem, hogy ezt nem fogom tenni. De utána részt vettem ugyancsak az Írók Társasága által szervezett táboron, ahol a meseirodalomról volt szó. Nekem nagyon megtetszett ez a műfaj, és még 10-12 évvel ezelőtt, mikor még középiskolás diákként beszélgettünk erről, akkor elhatároztam, hogy szeretnék egy mesekönyvet írni. Ez a dolog most újra felélett, és a nyáron ezt tettek, követték, megírtam a történetet, és fölvettem a kapcsolatot azokkal az emberekkel, akik végül ezt a történet megvalósítását segítették, az illusztrátortól kezdve a tördelő, akár a lektorral, és hozzá kell tennem azt is, hogy egy dologot fontosnak tartottam, hogy ez egy csallóközi történet. Ez a kuriózuma is, mindenki, aki dolgozott ezen a könyvön, az a csallóközben él, csallóközből származik. Tehát ez egy ilyen kis csallóközi történet, annak ellenére, hogy maga a mese az egy univerzális mese, tehát nincsenek konkrét helyszínek, igazából egy kis medvéről szól, aki eltéved és a városban köt ki. Azt mondtad, hogy már régóta kacérkodtál a gondolattal, akkor gondolhatom azt is, hogy ennek a mesekönyvnek a kézirata már évek óta, akár évtizedek óta porosodott a fiókban? Nem. Van egy kézirat, ami évek óta porosodik a fiókban, vannak versek, amelyek már több mint 15 éve ott vannak, de igazából úgy kezdtem el ezt az évet, hogy szeretném a regényemet befejezni. Azt a regényt, amit körülbelül 5 éve elkezdtem írni, azt szeretném befejezni. Amikor már úgy az év közepén jártunk, akkor már sejtettem, hogy ebből nem lesz idén semmi, de én mivel az év elején elhatároztam, hogy muszáj ebben előrelépnem, akkor jött ez a mese ötlet, akkor jött az, hogy van bennem egy ilyen ez egy ilyen érzékeny gyermeki lélek, amit sokan nem ismernek belőlem, de bennem él, és hogy ezt kiadni. Akkor jött ez az ötlet, és ahogy említettem, azért is jött ez a megvalósítás, amely tényleg úgy körülbelül 4-5 hónap alatt sikerült mindent véghez vinni az elejétől kezdve egészen a nyomtatásig, és remélem holnap minél többen eljönnek a Vermes Villába megnézni, hogy hogyan is néz ki ez a könyv, ahol bele is olvashatnak, beszélgethetnek azokkal, akik ezt a könyvet készítették, és remélem úgy fogják érezni, hogy ez egy igazi karácsonyi ajándék a gyermekeknek, de nem csak a gyermekeknek, mert hozzá szeretném tenni, hogy ez a történet igazából egy felnőtt világról szól, mesebeli szereplőkkel, amilyen mesebeli ez a kismedve is, amely igazából ugye a medvékről azt tudjuk, hogy veszélyes fenavadak, de itt ebben a történetben ő is csak egy kis áldozat, hogy így mondjam, aki keresi a helyét a világban. Hány szereplője van a történetnek? Igazából a két főszereplő az, aki a történet 90%-át uralja. Elsősorban Brumi arc, akinek a nevét igazából rögtön az elején elárulom, hogy hogyan alakult ki a történetben, tehát érdemes rögtön az elején beleolvasni, mert sokan furcsálják ezt a Brumi arc elnevezést, és hát a kicsi, aki egy kisfiú, ők szerepelnek benne, de azért vannak más mellékszereplők is. Igazából egy vékony kötetről van szó, 52 oldalon, színes 20 illusztrációval, amit szeretnék elmondani, hogy Potháczky Angéla készített, aki egy nagyon tehetséges, ugyancsak csallóközi illusztrátor. Mindenki, akivel eddig beszéltem a könyvről, aki dolgozott rajta, annak nagyon tetszik a vizualitása is a könyvnek. Elsősorban érzelmeket próbálunk átadni a gyerekeknek, hogy örüljenek egy olyan világnak, és közben megtanuljanak, vagy ezen a mesén keresztül tanuljanak, megtanulják azt, hogy nem kell soha félni, mert bárhova is téved az ember, ott mindig barátokat tud találni, hogyha nyitott szívvel, nyitott lélekkel tekint a világra, és úgy gondolom, hogy ez a legfőbb mondani valója az egész történetnek. Azt mondtad, hogy ezt a könyvet gyerekeknek írtad, de felnőtteknek is szól. Tehát mondhatjuk azt, hogy komoly dolgokat sugall vicces formában, mert általában a mesekönyvek viccesek is. Lásd, Jim Carrey is írt mesekönyvet, aki humoristaként indult, és az ő mesekönyvében is vannak ilyen vicces fordulatok, vagy ott van az ismert humorista Nagybandó András, aki szintén mesekönyveket kezdett el írni, és hát számtalan híresség. Én nem elsősorban humorral dolgozom, én elsősorban
elsősorban érzelmekre igyekszem hatni, hogy a szereplővel tudjon azonosulni a kisfiú, kislány, aki ezt olvassa, de akár a felnőtt, aki ugyancsak ezt elkezdi olvasni, és a képeken keresztül beleélje magát ebbe az egész helyzetbe. Tehát ez inkább egy ilyen komolyabb történet, de egy kellemes történet, egy pozitív történet. Igen, azok a szerzők, akik humorral foglalkoznak, szerintem sokkal jobban bele tudják élni magukat a gyermek bőrébe, mert a humorhoz szerintem elég erőteljesen gyermeki lélek szükséges, hogy egyfajta rálátása legyen az egész világra, hogy tudjon nevetni azon a saját kínjain is az ember. Ezért én irigylem őket, én még csak ebbe a dologba belekezdtem. Na és gondolom, hogy megmaradt a gyermeki éned, és ezért is tudtál mesekönyvet írni, vagy esetleg családapa vagy már, és van a közeledben gyermek, akitől ihleteket merítesz? Még nem vagyok családapa, de ahogy azt korábban is említettem, volt egy ilyen terv, hogy mielőtt még családapa lennék, szeretnék egy mesetörténetet megírni, hogyha majd eljön az az idő, ami remélem pár éven belül eljön, akkor tudjak neki saját történetet mesélni. Egyébként pedig, hogy a motivációról elmondjam, jövőre leszek 30 éves, és ebben a korban most már azt hiszem észre, hogy a környezetemben egyre több a barátaim közül is az apuka, de a volt osztálytársnők is egyre több anyuka van köztük, sőt, akinek már 2 gyereke van. Tehát én ezt láttam, és már most érzékelem, hogy egyre többen jönnek oda hozzám, hogy nagyon várjuk a könyvedet, és szeretnénk karácsonyra kisfiúnak, kislánynak odarakni a karácsonyfa alá. Ez örömmel töltett, és igazából ez is volt a motiváció, hogy azoknak, akik a környezetemben élnek, és egyre több a kisbaba köztük, vagy akár az 1-2 éves gyermek, azoknak tudjak valamit adni. Tehát így átadni azokat az érzéseket, amelyek bennem vannak, azokat a pozitív érzéseket, amelyek bennem dolgoznak, és hogy ők is ebből tudjanak meríteni. Tehát belőlük természetesen merítettem. A gyerekekből, tehát az ismerősi körben élő gyermekek hozzáállásával, az ő problémáikból, mert azért vannak nekik is problémáik, tegyük hozzá. Mi felnőttek úgy látjuk, hogy a mi problémáink a legnagyobbak, de egy 3-4 éves kisgyereknek nagyon komoly problémái tudnak lenni olyanokra, ami mi csak nevetünk. Tehát ezekből merítettem, és ezért kap hangsúlyos szerepet például a történetek egészébe az, hogy a félelmeket legyőzzük. Mert a gyermekben annak ellenére, hogy azt mondjuk, hogy a gyermek még bátor, annak ellenére félelmek élnek, mert az egész világ ilyen, és ezeket a félelmeket próbáljuk ezzel a történettel is lebontani. Tehát, hogy nem kell félni, menni kell, és mindig a történetnek egy jó vége van, hogy ott van mellettük valaki, aki szereti őket és vigyáz rájuk. Amit fontosnak tartok kiemelni, hogy a történetben 2 olyan szereplő van, tehát a 2 főszereplő között megmaradt az az igazi, valós kulcs, hogy ugye az állat és az ember nem tud egymással társalogni, és ez a történetben is így van. És ennek ellenére egy kapcsolat alakul ki közöttük, és ezt fontosnak tartom itt is hangsúlyozni, hogy mi is egy ilyen nehéz társadalmi helyzetben élünk, ahol nem csak az anyanyelvünk, nem csak a kisebbségi voltunk miatt nehéz egymással társalogni, és ezt is akarja mutatni így a felnőttek felé, hogy annak ellenére, hogy nem értjük egymás nyelvét, akár nem egyfajta világnézetünk, akár állatok valakik, akár emberek, azért megtalálják egymáshoz vezető utat. És nekem a riport előtt nagyon szépen felvázoltad azt is, hogy például a történetben az is szerepel, vagy az is kitűnik belőle, hogy bár mekkora is legyen a problémánk, és bármennyire is egyedül érezzük magunkat, mindig van mellettünk valaki. Igen, ez a történet igazából erről is szól, azért is van a címében benne az, hogy Brumi Arci és a kicsi. Tehát a kis medve elnevezi az embert kicsinek, ez egy ilyen szimbolika is, tehát hogy mindig, ha bármely területre tévedünk, de ez nem csak a világnak a bármelyik területére jelenti, hanem akár az életnek a különböző problémás szituációi, akár olyan nehézség, amelyet nem tudunk legyűrni, kell találni egy biztos pontot, legyen az ember, vagy akár állat. Mert ugye sok ember időskorban is már csak a macskájára, a kutyájára számíthat. Akkor is ez egy akkora szeretetadagot ad az embernek, ami életben tudja tartani, föl tudja benne éleszteni azokat a dolgokat, amire egy embernek szüksége van, és ez a remény. Ez a történet a reményről szól, arról, hogy mindig van esélyünk újra kezdeni, mindig van esélyünk arra, hogy szeretve legyünk, és igazából ezt szeretném mondani a felnőtteknek. Miközben a gyerekeknek ugyancsak ugye elmond egy történetet, mellette nagyon szép rajzok vannak, amit egy 3-4 éves gyermek is nyugodtan tud lapozgatni, és így ilyen többletértéket ad át nekik. De Péter, és mondd csak, hogy igaz, hogy mondtam azt, hogy sokan írnak mostanság mesekönyveket, de az internet világában, amikor tényleg ingyen letölthető meséket néznek a gyerekek, nem kicsit merész vállalkozás ez mesekönyvet írni? Nem merész vállalkozás, ezt azt
azt tudni kell, hogy én ezt teljesen önerőből kezdtem el ezt az egész dolgot. Azután lettek támogatók, akik segítik ezt a könyvet, de nem merész vállalkozás. Én ugye lapoknál dolgozom, és tudom azt, hogy egy nyomtatott médium milyen nehéz helyzetben van. Mennyire nehéz helyzetben van a nyomtatott sajtó. Tehát azt is tudom érezni, hogy egy könyv se az, ami mondjuk 15-20 évvel ezelőtt volt. Ennek ellenére elsősorban a gyerekeknél igaz ez, szükségük van arra, hogy valamit megfogjanak. Már teljesen más érzést jelent az, hogyha valamit meg tudnak fogni, mint hogyha a tévé képernyőjén néznek egy mesét, mint hogyha megfogják azt a plüssmedvét, megfogják azt a könyvet, amit akár össze tudnak a kis kezükkel gyűrni. Az is sokat jelent. Meg tudják simogatni azt a lapot, mint ha megsimogatnák azt a kis medvét, akár azt a kis szereplőt. Ez nagyon sokat jelent, és szerintem ezért is fog megmaradni a nyomtatott sajtó, a nyomtatott végülis irodalom. Az e-bookok korában is ennek valami többletértéke van, és ezt nagyon sokan így érzik, még annak ellenére is, hogy természetesen bizonyos csoportok kiszorulnak ebből az egészből. Tehát a nyomtatott sajtó műfajában dolgozol, akkor körülbelül meg tudod jósolni ennek a könyvnek a sorsát, az életútját? Hát nehéz megítélni, mert ugye az ember benne van ebben az egész történetben, így nehezebb megítélni azt, hogy mit is sikerült elkövetnie. Én úgy gondolom, hogy biztosan meg fogja találni azt a csoportot, akinek ezt szántuk. Hogy ez mekkora tömeg lesz, azt majd az idő eldönti, és igazából az olvasók eldöntik. De én úgy gondolom, hogy egy kedves és akár karácsonyi fa alá ajándéknak tökéletes megoldás lehet ez. Azért is adtuk ki most, hogy bárki megvehesse, és tényleg olyan áron is próbáljuk árulni, amit tényleg megengedhet mindenki magának, tehát nem egyfajta különlegességet akarunk ezzel teremteni, hanem egy könnyen megkapható ajándékot, amit a gyermek szerethet, és akár a felnőtt is szívesen tud olvasni. Egyébként happy enddel végződő történet, vagy pedig történetek sorozata? Hát ez egy történet, konkrétan egy történet. Mivel meséről van szó, azt hiszem, hogy a vége az nem is lehet negatív, mert a gyerekeknek azt kell mondani, hogy minden történet pozitív véget ér, és reméljük, hogy mi felnőttek is elhisszük azt, hogy a történeteknek pozitív vége van. És lesz-e folytatása? Hát ez igazából a közönség érdeklődésén múlik. Én szívesen folytatnám ezt az egész történetet, meg is van bennem egyfajta folytatás verzió, és ha esetleg úgy látom, hogy sikere lesz ennek a könyvnek, amiben reménykedem, akkor szeretném akár ezt a történetet is a későbbiekben folytatni, mert ugye Brumi arc, ahogy megtudják, még egy kis medve, akinek milyen sok lehetőség van. Lehet, hogy nem könyvben fog megjelenni a folytatás, ha azt mondja a külvilág, hogy erre azért így nincs szükség, de ha nem is a nagyvilág, de én kis környezetem biztos megismeri a folytatását.